József Attila, levegőt. Kit értje meg, hogy elmondja, mi bántott hazafelé menet? A gyepre éppen langy, sötétség szállott. Mint bársony permeteg. És lábom alatt álmatlan forogtak. Ütött gyermekként csendesen morogtak a sovány levelek. Fürkészve körben gugoltak a bokrok a város peremén. Az őszi szél köztük vigyázva botlott. A hűvös televény a lámpák felé lesett gyanakvóan. Matkácsa riadt hápogva a tóba, amerre mentem én. Épp azt gondoltam, rám törhet ki érti, e tájolj elhagyott. S ím váratlan előbukkant egy férfi, de tovább baktatott. Utána néztem. Kifoszthatna engem? Hisz védekezni nincsen semmi kedvem, még nyomorult vagyok. Számon tarthatják, mit telefonoztam, s mikor, miért, kinek. Aktákba írják, miről álmodoztam, s azt is kiérti meg. És nem sejthetem, mikor lesz elég ok. Előkotorni azt a kartotékot, mely jogom sérti meg. És az országban a törékeny falvak, anyám ott született. Az eleven jogfájáról lehúltak, mint itt elevelek. S ha rájuk hág a felnőtt bal szerencse. Mind megcsörren, hogy nyomorát jelentse, s elporlik, szétpereg. Ó, én nem így képzeltem el a rendet. Lelkem nem így honos. Nem hittem létet, hogy könnyebben tenghet, aki alattomos. Sem népet, amely retteg, hogyha választ. Szemét lesütve fontol sanda választ, és vidul hatoroz. Én nem ilyennek képzeltem a rendet. Pedig hát engemet sokszor nem is tudtam. Hogy miért? Vertek, mint apró gyermeket. Ki ugrott volna egy jó szóra nyomban? Én tudtam, messze anyám, rokonom van. Ezek idegenek. Felnőttem már. Szaporodik fogamban az idegen anyag, mint szívemben a halál. De jogom van, és lélek vagy agyam még nem vagyok. S nem oly becses az érhám, hogy érett fővel szótlanul kibírnám, ha nem vagyok szabad. Az én vezérem bensőmből vezérel. Emberek nem vadak, elmék vagyunk. Szívünk még vágyat érlel, nem kartotékadat. Jöjj el, szabadság! Teszülj nekem rendet! Jó szóval oktasd, játszani is engedd. Szép, komoly fiadat.